2025. szeptemberétől minden középiskolás ingyenesen elvégezheti a tanfolyamot, a KRESZ vizsgát, az elsősegély tanfolyamot, az elsősegélyi vizsgát és az orvosi alkalmassági vizsgálatot. De van itt 3 ferdítés, amiről nem hallasz a hírekben. Az ingyenes jogsi nem fedezi a legnagyobb költséget, a vezetési órák díját. Az autós iskoláknál rég bevált gyakorlat, hogy a KRESZ tanfolyamot náluk kezdő diákoknak kedvezményesebb óradíjat tudnak kínálni, mint ha másik autós iskolából érkezik a tanuló. Számodra ez azt jelenti, hogy a középiskolában végezted a KRESzt, akkor várhatóan drágább lesz a vezetés, regisztrációs díjat kell fizetned, vagy akár a 2 keveréke vár. Több diáktól hallottuk, hogy egész évben összesen 3 KRESZ vizsga van a középiskolákban, így hónapokat kell rá várniuk. Ha pedig véletlenül nem sikerül, a következő vizsgáig elfelejtik a tanultakat. Illetve 2 mellékes, de fontos információval is számolnunk kell. A középiskolákban általában nem tudsz kitől kérdezni a KRESZ-szel kapcsolatban, és így a 25 000 forintos állami támogatást is elveszíted. Most elmondom, mi a titkos trükk, amit én is egy tanulónktól hallottam. Végezd el a krétában az elsősegély tanfolyamot, vizsgát és az orvosi alkalmassági vizsgálatot. Ezzel összesen 37 200 forintot spórolhatsz. Közben jelentkezz KRESZ-re egy autós iskolához. Itt ugyan kifizeted a KRESZ tanfolyam díját, azonban sokkal rugalmasabban, gyorsabban haladhatsz, ráadásul 25 000 forint állami támogatást is visszaigényelhetsz. Ezzel a megoldással az autós iskola saját tanulójának minősülsz, így sem regisztrációs díjjal, sem pedig drágább vezetési óradíjjal nem kell számolnod. Ez pedig a Magyarországon átlagos vezetési órával számolva akár 100-150 000 forint különbséget is jelenthet.